ugye tudom, hogy vannak olyan lányok, akik tényleg szépségkirálynők akarnak lenni, és az az élet céljuk, hogy szépségkirálynők legyenek, és ebből éljenek meg, utána ebből profitáljanak. Én nem ilyennek képzelem magam. Nekem ugye van mellette iskola, munka, szóval van egy másik életem. Ez nekem egy teljesen új dolog, én sosem modellkedtem, sosem voltam szépségversenyen. Mit jelent számomra? Úgy gondolom, hogy ha már kiérdemeltem ezt a címet, akkor komolyan kellene vennem. Legalább olyan komolyan, mint az első helyzetnek, vagy egy olyannak, aki tényleg erre tette fel az életét, úgymond. Szóval sokat kell, komolyan kell vennem, úgy érzem, hogyha kiérdemeltem ezt a címet. Innentől már nem lehet elhanyagolni ezt a dolgot. Milyen érzés volt elnyerni ezt a címet? Jó érzés volt, de valami őszintén egy picit tartottam az első helytől, mert volt egy beszélgetésünk az Edinával, és mesélt arról, hogy ő miket tett kint a világversenyen, és milyen kötelezettségei voltak, mennyire változott meg az élete. És úgymond egy picit berezeltem, hogy lehet, hogy nekem tényleg a semmiből ez egy nagyon mély víz lenne. Nem vagyok benne biztos, hogy nagy gondot okozott volna, de úgy gondoltam, hogy ez nagyon, tényleg nagyon kivonna a hétköznapi életből. Lehet, hogy nekem talán egy picit sok lett volna, de úgy érzem, hogy ez a második helyezés az egy ilyen arany középút, mert talán a második helyzetnek nincs annyi kötelezettsége, mint egy ugye első helyezetnek, de mégis csak a második. Mekkora volt a lányok között a rivalizálás? Vagy inkább baráti volt a hangulat? Rivalizálás nem nagyon volt. Voltak olyan lányok, akiknek a viselkedése nem volt néha szimpatikus a többi lánynak. Ilyen rivalizálás, hogy tényleg valaki nyerni akar, a másik is nyerni akar, és akkor ők összetűznek, ilyen nem volt. Én személy szerint nem is nagyon beszéltem olyanról, hogy kit tartok esélyesnek, mert én ezt megtartottam magamnak. Nem akartam magam úgymond elárulni, mert az gyengeség lehet, hogyha például az ellenfél tudja, hogy én ellenfélnek tartom, nem szabad alávecsülni az ellenfelet, de én azért esélyesnek tartottam persze a Danielát, sőt, mondhatni, őt tekintettem ellenfélnek, aztán utána más lányok is szóba kerültek, de elsőként őt tartottam amúgy ellenfélnek. Mit tanácsolná azoknak a lányoknak, akik nem mernek elindulni a versenyen, de megvan bennük a potenciál? Hát szerintem én vagyok az élő példa arra, hogy elinduljanak, mert én a semmiből jöttem, úgymond, sosem voltam ilyen versenyen, és második helyezés. És egy picit múlott gondolom, hogy első legyek, úgyhogy én mindenképpen azt tanácsolnám a többi lánynak, akik szépek, és megvan bennük az akaraterő, hogy tényleg véghez vigyenek valamit, jelentkezzenek, mert el lehet érni vele helyezést. Mekkora élmény volt számodra ez a verseny? Hosszú volt. Ez a kéthetes tábor nagyon hosszúnak tűnt. Nagyon feszített tempójú volt, nagyon sok program volt, nagyon sok helyre kellett menni, jönni, korán kelni, rengeteget készülni. De mondjuk én erre egész végig úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jó tréning, mert lehet, hogy a tényleges nyertesnek, az első helyzetnek az élete utána minden egyes nap ilyen lesz. Úgyhogy végül is tréningnek jó volt. Azt mondjuk különösképpen szerettem, amikor szóltak 10 perccel egy úgymond összejövetel előtt, hogy most legyünk nagyon szépek, full swingben, teljes ruhában, mert hogy be akarnak mutatni ennek vagy annak. És akkor például, ha éppen edzésen voltunk, és akkor szóltak, akkor ugye abból kellett elkészülni. És ez nekem nagyon tetszett, mert ez egy kihívás volt, amit amúgy később az életben is lehet hasznosítani, bárhol, nem csak szépségversenyen, nem csak fotózáson, szóval bárhol a hétköznapi életben közben jöhet egy olyan, hogy akkor az 10 perc alatt nagyon szépre el kell készülni. És ez szerintem sikerült is egész jól kifejlesztem, hogy tudok nagyon gyors minket csinálni, hogy tudok rendszerezetten egymás után levenni ruhát, hajat, úgyhogy ez nekem ez a része, hogy ilyen gyors készüléseket kellett kivitelezni, ezt tetszett. Korábban említetted Edinát. Milyen viszonyatok volt a zsűritagokkal? Mennyire voltak kedvesek, vagy netán gonoszak? Ez azért összetett, mert nagyon sok zsűritag volt. Nagy részük, talán a nagy részüket nem is ismertük előtte, nem is találkoztunk velük.
Volt olyan, akivel többet találkoztunk, mert jöttek ugye zsűrizni az alversenyekre. Volt egy est, ahol tényleg az volt a cél, hogy a zsűri begyűjön úgymond a lányokkal. Ott szerintem jól éreztük magunkat, sikerült egy picit közelebb kerülni néhány zsűritaggal, de az, hogy valaki nagyon jól megismerjen itt egy zsűrit, szerintem ez nem alakult ki. Úgy éppen a személyiségről kaptunk egy kis képet, meg hát ugye kaptak a zsűrik egy kis képet, de ilyen nagyon szoros kötelékek nem, vagyis nagyon szoros ismerettségek nem hinném, hogy kialakultak. És véget ért a verseny, mik a közelgő céljai, terveid? Céljaim? Hát, ugye eleget kell tennem ezeknek a, hát úgymond, királynői kötelezettségeknek. Emellett, ugye nekem van iskola, van munka is, össze kell egyeztetnem ezeket. Nem tudom még, hogy egészen konkrétan nekem ez az egész mennyire változtatja meg az életemet, de valahogy kivitelezni kell, mert semmit nem szeretnék háttérbe szorítani, és mindenben meg szeretnék felelni. Hát még azért egy kicsit képbe kell kerülnöm, hogy ez mennyire fog engem igénybe venni.